Mi történt, beszorult a lába? Mi az, hogy beszorult a lába? Nem igaz. Szia! Nem igaz. Szia! Hogy aludtál? Apu kamerázik most, igen. Mert sose vettük még fel azt, hogy kelsz föl. Hát nem is itt szokták soha fölkelni. Nomi. Na mi van? Mi nem? Appa! Szia! Jössz telcsizni, Mia? Mia azt mondta, hogy jön telcsizni. Ez olyan miás volt. Annyira forradom a kamerát. És akkor gyere, Mia. Megyünk telcsizni. Ó, aludt! Nézzük, hogy milyen szépen süt a napritkaság. Megyünk telcsizni. Én is jövök veletek. Anya is jön. Valahogy semmit nem lehet, például most itt semmit nem lehet látni. Jó. Az a lényeg, hogy... Meg itt se lehet semmit látni. Gyere, Mia, itt a telcsiz. Hey! Apa És leül. akkor apa leül, és a világ legszebb pillanatát élni át. Akkor Mia meghitteni a telcsédekezni. És közben ide lesz. Na miért aludtál? Apa csak bunkolt, hogy sem állt vele egy válasz se. Engem ne vegyék, amiben nincsen belőle se a hajam, se a szemüvegem. Hát ezt látom. Hogy semmi nincs belőle. Csak tudsz a részletművekkel. Jaj. Mit teszel, anya? Mit rosszalkodik, Mia? Mit rosszalkodott? Ott van a kamera. Van a madzagja. Mondja a kamera. Fényképezőgép. Kiki. Papa. Csak kikapcsolom egyszerűen.